labdát oldalról. Most már Körmendi falt után büntetők jönnek. Tóth Péter, 8 másodperc még. Nem szabad ott hagyni. Ráteobja, nem jó, és a lepattanó. Nagy sikítás, ki a labda, letelt az idő! Édes jó Istenem, 75-74! Fantasztikus rangadót nyer a Körmend! Egy elképesztő nagy csatában, egy remek Alba ellen. Ferenc Csaba a földön, Zsárkó Rakocevics a parkettát üti. Hát nagyon-nagyon sokat tett ő is érte, mint ahogy mindenki. Elképesztő mérkőzés és fantasztikus körmendi siker. Fehérváron nézzék el ezt nekem, hogy ezt mondom, de talán ők is. Ha csalódottak is egy picit, azt mondhatják, hogy valóban fantasztikus mérkőzés volt, és a Körmendnek megszületik a második győzelme, és az Alba első veresége. Mind a két csapat megnyerhette, és meg is érdemelte volna a győzelmet. A körmendiek szívvel, lélekkel, akarattal, taktikával és mindennel, ami volt. A sok hiba, vagy a becsúszott hibák ellenére is megnyerik a meccset. Ki tudták védekezni ezt a végjátékot, úgyhogy az Alba, igaz, hogy a végén dobáshoz jutott, de az kimaradt. Lepacsiznak a vendégjátékosok a drukkereikkel. Senki sem vallott szégyent ezen a találkozón, de a Körmend nyer, kérem szépen, földön túli boldogság. És Török Roland kezében a székelyzászló. Ez nagyon sok mindent elmond róla is. Hát, hölgyeim és uraim, a forduló mérkőzését láthatták, amelyen egyetlen egy ponttal 75-74-re egyáltalán nem érdemtelenül nyer az Incognito Fashion Körmend BC. Zsárkó Rakocevics kibólint a drukkerekre, igen, ez jó volt, ti is jók voltatok. Kosárünnep Körmenden. Török Roli visszaviszi a nézőtérre.